Jó esetbe. A magyar pártrendszer pont a rendszerváltáskor felülről szerveződött, ezért ilyen kialakulatlan a pártrendszer is ennyire mobil. Közben látjuk azért, ugye az első táblázatot látjuk, most a másodikat is látjuk már, tehát hogy 98 és 2010 között hogyan néztek ki a részvételi arányok. Hát persze a 2010-es az még csak fél hatos adat, úgyhogy, de azért látszik, hogy 4 évvel ezelőtt 65,2% volt a végleges adat. Most az 56-66-ból mire következtetnek? Ugye ez a fél hatos, hogy Somogyban körülbelül hogy fog kinézni? Én Somogyban egy olyan 2,5-3%-kal alacsonyabbnak tartom, mint az országos várhatóan. Tehát ez a Tehát nagyjából tendencia. Ugyanúgy, ahogy 4 meg 8 évvel ezelőtt. A tendenciák hasonlóak. Tehát. Országgyűlési választásról beszélünk, igen, tehát ezért is fontos, hogy... Valaki mondta, hogy 2+2%, hogy 2%-kal kevesebb lenne általában, és itt vidéken, vagyis hát Somogyban, ahol mi is élünk, még 2%-kal kevesebben. Ez tartja magát, ott tartható ez a... Szerintem pont azért, mint amiről beszéltem, tehát hogy Somogyban kevesebb a politika iránti érdeklődés, tehát most a pártok azért jobb esetben alulról szerveződnek, na most azért mindenki eldönti, hogy részt akar-e venni ebben a politikában, vagy nem, azért a politika egy időigényes és pénzigényes tevékenység, tehát ha nincsenek motivált emberek, illetve motivált vezetők, hogy egy megyében megszervezzék a pártot, mondjuk akkor nem lesznek pártok, tehát ennek körülbelül ez az oka, hogy van-e ambíció emberekben, miért szervezzenek pártokat. A felülről szervezett pártok nem működnek rendesen. Magyarországon és a rendszerváltáskor értelmiségi viták zajlottak, és felülről szervezték a pártokat. Ez is az egyik tragédia ennek a politikai rendszernek Magyarországon. A két rendszerváltó párt most fog kiesni ebből a politikai rendszerből, pont azért, mert felülről szerveződött, ez alatt a 20 év alatt nem tudta kiépíteni a tömegbázisát, teljesen másképp jöttek létre a magyarországi pártok, mint a nyugat-európai pártok, amelyek alulról szerveződtek. Igen, bocsánat, ha megengedett kiegészíteném. Ez valóban igaz. Akkor a rendszerváltás pillanatában felülről szerveződve jöttek létre, és ezért mondjuk azt, hogy elit pártosodás valósult meg Magyarországon, de ez nem azt jelenti, hogy 20 évvel a rendszerváltás után is még ennek az alapnak fönt kell állnia. Tehát a probléma nem az, hogy akkor elit pártosodás zajlott le, az a probléma, hogy mint például az MDF esetében látjuk, a párt elnöksége nem egyszer figyelmen kívül hagyta a vidéki bázisnak az akaratát, és autokrata módon döntött pártszervezeti kérdésekben. Ez vezetett az SZDSZ-MDF szövetséghez, ez vezetett ahhoz, hogy egy liberális személyiséget hoztak be egy konzervatív párt miniszterelnök jelöltjének, ez vezetett a párton belüli konfliktusokhoz, és mindez a három ok pedig oda vezet, hogy ez a párt nagy valószínűséggel, hogyha lehet hinni a péntek évféli közzétett előrejelzéseknek, ki fog esni az országgyűlésből. Én ma, amikor választani mentem, akkor először másként öltözködtem, és láttam, hogy egy úr teljesen szakóban, nadrágban, nyakkendőben felöltözve, fontosnak tartva a választás mentel, és akkor gondoltam, hogy én is zakót veszek a választáshoz. Hogy gondoljátok, hogy Külcsin és Berbecs, az embereknek fontos a választás? Érzik azt, hogy az egy emelkedett pillanat, hogy dönthetnek a sorsukról? És ehhez megadják a külsőség módját is, mert sok embert láttunk, akik szinte melegítővel mentek az urnákhoz. Én azt hiszem, hogy ezt mindenki eldönti saját magába, hogy megadja a tiszteletet, és milyen formában adja meg a tiszteletet, tehát ruházkodásban. Ez mindenkinek a saját érzése, hogy viszonyul ehhez szerintem. Hát én azt gondoltam, hogy ahogy a politika megítélése változott mostanában, ez várhatóan egyre kevésbé történik így, nem? Valóban, bár én nem gondolnám, hogy olyan komoly összefüggés lenne a politika mostani megítélés és az emberek öltözködések között, bár inkább azt mondom, hogy mindenki úgy megy el szavazni, hogy a normál életben is jár az utcán. Az sokkal inkább fontos, hogy én például Pécsen szavaztam, és most már szó volt ebben a műsorban is, és tulajdonképpen a kampánycsend időpontjának a kitolása is lényegében ehhez köthető, hogy hát Pécsen volt az egyik, itt az Uglóban, ugye a másik A Pécsi egyes választókerületben ott volt az az eset, hogy órákat kellett sorban állni a szavazófülkéknél.
Én csak azért végeztem 50 perc alatt a szavazással, mert siettem a műsorba. Egyébként voltak kevésbé szerencsés emberek is, akik egy órakor mentek el szavazni, és fél ötkor, mikor én onnan eljöttem, még a sor végén álltak. Tehát esélyük nem volt arra, hogy levegyék a szavazatukat. És az sokkal fontosabb szerintem, hogy ezek az emberek nem mentek haza, hanem annyira fontosnak tartották, hogy leadják a szavazatukat, hogy ott maradtak, és órákon keresztül álltak abban a sorban. És kérte is őket egyébként a választási oda vezetője, hogy véletlenül sem menjenek haza, maradjanak, hogyha már... Most ez a nagyon hosszú várakozás, ugye eddig nem volt ilyen, ez a nagyon hosszú várakozási idő, ez azért is furcsa egy kicsit, mert hogy ahogy hallottam országosan, tulajdonképpen nem lettek többen azok, akik átjelentkeztek egy másik körzetbe szavazni. Ezek valószínű technikai problémák, tehát ez a technikai... Pécset például szerintem egy olyan oka lehet, hogy egyetemvárosról van szó, és én úgy vettem észre, hogy a sorban álló szavazók átlag életkora, körülbelül maximum életkort mondok, 22 év volt. Volt köztük 18 éves, és volt, talán a legidősebb, 40 körül volt, de egyetemisták voltak. Nem értem egyébként, hogy miért alakulhatott ki ilyen helyzet, ugyanis pénteken délután 4 órakor már elvileg tudni lehetett, hogy hány ember jelentkezett abba a választókörbe, és lehetett volna úgy szervezni is a szavazást. Talán azért, ugye, mert mindenhol csak egy szavazókörbe lehetett ezeknek az embereknek leadni a voksukat, tehát nem többen. Mert hát Pécsen is rengeteg szavazókör van, ha elosztották volna több fejre a helyre, akkor sokkal gördülékenyebb lett, de csak mindenki egy helyre mehet. Törvényt kellene módosítani, hogy ez meg lehessen tenni. De az sokkal fontosabb, tehát hogy fiatalokról volt szó, és a fiatal szavazók mozgósítását látom, hogy nagyon fontosoknak. Ami egyértelműen a két újonnan betörő, ha lehet így fogalmazni pártnak összeget. Kollégáim, most jelzik nekem, hogy Pécsen még 300-an vannak, várnak pontosabban arra, hogy szavazhassanak. Tehát... A tapasztalat szerint mondom, hogy az akár még 2 órát is jelenthet. Akkor itt elég sokáig el leszünk a kampánycsendben, még azt attól félek. Azért nagyon kevés eseményt lehetne mondani, amire az emberek hajlandóak szitkozódás nélkül 2 órát várni, azt mondja, szögezzük le. Tehát egyetértve veled, hogy azért úgy látszik az emberek életében egy emelkedett és türelemre intő pillanat az, hogy én tényleg le akarom adni a voksomat valakire. Valószínűleg ez összefüggésben van azzal, hogy az emberek, tehát 4 évenként egyszer választunk országgyűlési képviselőket, és tudjuk befolyásolni ilyen módon azt, hogy ki kerüljön kormányra. Az elmúlt 4 év én szerintem nagy mértékben hozzájárult ahhoz, hogy ezek az emberek most úgy érzik, hogy el kell menni szavazni. És most fontos, hogy oda tegyék az X-et. Adatbocsánat, 400-an várnak még Budapesten arra, hogy szavazhassanak. Zoltán? Én azt hiszem, hogy beszélhetnénk talán néhány olyan dologról, mint a kétharmados várakozás esetleg. Tulajdonképpen a mai választásnak, vagy a mostaninak ugye ez a legnagyobb tétje, az, hogy a győztes ki lesz, azt lehetett tudni már hónapokkal ezelőtt is. Itt az igazán az a tét, amit említett, hogy lesz kétharmad, nem lesz kétharmad, illetve 3-4 vagy esetleg több párt jut ebbe a parlamentbe. Erről mi a vélemény? Ez a kétharmad, ez egy nagyon érdekes dolog, tehát néhány tényről hadd beszéljek így, történetiségében is. Tehát Magyarországon már volt kétharmad 1994 és 1998 között, és nem dőlt össze a demokrácia, tehát a kétharmaddal való riogatás nem igazán szerencsés, mert ilyen már volt. Na most a kampány során nekem úgy tűnt, hogy van a jó kétharmad, amikor mi nyerünk, és van a rossz kétharmad, amikor a másik nyer. Tehát egy kicsit így lehetne ezt megfogalmazni. Ami még érdekes ebben, hogy kétharmad többféleképpen lehet, tehát lehet, hogy egy párt érje el a kétharmadot, lehet koalícióban kétharmadot szerezni. Igen, 94-98 között az MSZP-SZDSZ koalíciónak volt kétharmada. Illetve lehet bizonyos döntésekhez megszerezni a kétharmados többséget. Nagyon érdekes dolgot hadd mondjak. Utána néztem a 94-es kétharmad történetének, és a sors iróniája, hogy szinte ugyanúgy zajlik, csak pont egy másik párt kétharmados esélye, mint ahogy 94-ben zajlott. Hadd mondjak erről néhány érdekes dolgot. 94-ben annak a pártnak, a Fidesznek, amelyik most esélyes a kétharmadra,